Hallottad a jó hírt? Nem bír leállni az Aksis Peti miniszter. Megmondta nemrég, hogy akkumulátorgyár nagyhatalom leszünk. És tessék! Mindjárt be is jelentette, hogy 580 milliárd forintból épül Nyíregyházán egy újabb kínai akkumulátorgyár. Újabb munkahelyeket teremtünk? Az magyar, külföldi vendégmunkásoknak. Ilyen, hurrá! Bár nem tudom, hogy hol fog már lakni ez a sok vendégmunkás. Mert például az Agárdi Sporthotelt, ami egyben szakambulancia is volt, és évek óta a beteg, izomsorvadásos gyerekek és családtagjaik számára biztosított szállást és gyógyulást most elfoglalták a dél-koreai vendégmunkások, akik jelenleg az Iváncsai akkumulátorgyárat építik. Jaj, de jó! Ilyen ez a családbarát kormány! Köszönjük! A beteg gyerekek meg senkit sem érdekelnek. Hát igen, ők nem termelnek a kormány zsebébe pénzt. Rajtuk keresztül nem lehet lopni. Apropó, ha már családbarát! A Novák Katyi köztrágyasági elnök, a Sándor Palota kishableánya átúszta a Balatont! Jaj, de ügyes! És olyan okosat mondott. Azt mondja, Balatonátúszás csak itt van Magyarországon. Nem mondod, azt hittük más országban is van Balaton, Katyi. Köszönjük a felvilágosítást! Német Szilárd és Győzike mellett Katyi is erősíti a Fidesz szellemi hódudvarát. Látszik, hogy ez a szöveg nem volt neki előre megírva. Meg se lepődik az ember, hogy eztet leadták az M1-en. Mert akik azt nézik, azok tudnak csak igazán azonosulni a sötétséggel. Jaj, és képzeld, Orbán cselédje teljes biztonságban úszhatott velünk a pornéppel együtt. Ugyanis ott volt a két testőre is az akvagőrnek. Csí, azok is átúzták vele együtt a balcsit. Oszt minek? Hogy védték volna meg a miniszterasszonyt, ha van valami zűrötten a vízben? Például, ha a Katyi felé úszik két gyanús vízisikló. Előkapták volna a fecskéből a vízipisztolyt? Amúgy is, minek kellettek neki őrzővédők? Hát ott úszott vele a férje is, a Neres Pista, akiből protekcióval 5 hét alatt faragtak a lezredest. Hát ő több, mint testőr, de megértem ezt a nagy készültséget. Gondolom azért így is sok veszély leselkedett Orbán tollára. Biztos minden karcsapását figyelte a hínárba csavarodva egy ukrán tenger alatt járó. Nagyon büszke volt magára a Katyi, hogy teljesítette a távot. Kapott is egy ilyen medált, amire rá volt írva, hogy megúsztam. Ebből vihetne a fideszes pártársainak is. Elvégre ők is megúsztak mindent. Csoda, hogy még nem ülnek börtönben. És képzeld, nagyon sokan gratuláltak a Katyinak, hogy átúszta a Balatont. Gondolom a Balaton tulaja Lölő is. Hát én is gratuláltam a Katyinak, hogy átúszta a Balatonomat. Már egy ideje ez is az enyém. Pár éve vettem meg, amikor még akciós volt, meg kevés volt benne a víz. De azóta hál' Isten sokat esett a eső, meg volt, aki belepisált, de így is túladok rajta. Az az igazság, hogy a Andi csak lábvíznek használja. Ő ennél már luxusabb vizekbe áztassa a valagát. Úgy, Andi, te kis közpénzszopó lidérc. Egyébként nagyon szerethetnek már minket a horvát szomszédaink. Lülő most vette meg magának Horvátország legnagyobb almatermelő cégét. Micsoda, almatermelő? Ne idegesítsé ma fe. Hát nem igaz. Hát akkor valamit félreértettem. Hát nem az új iPhone-t vettem meg a Andinak? Ő mondta, hogy ilyen almásat akar. Jaj, ma olyan jól indult a napom. Hallgattam a Hazug Rádióban a felcsúti fülzsírgolyó Pinokkiót. Feljött neki a reggeli munkás feles mellé egy kis böffenet is. Ami úgy szólt, hogy azért nem utal nekünk Brüsszel, mert odaadták Ukrajnának a pénzünket. Igen, hát persze, mondjad csak. Szerintem meg tudod, miért nem utaltak? Mert loptam, csaltam, hazudtam, magunkra költöttük. Korruptak vagyunk. Találkozzunk a Hangok a fejemben című humorestemen. Mondom a helyszíneket. Nyíregyháza, Pécs, Győr, Debrecen, Érd, Miskolc, Esztergom, Szombathely, Székesfehérvár és Budapest, ahová december 30-án is várlak benneteket egy előszilveszteri gálaestre, ahol találkozhattok Taxis Józsival is. Jegyvásárlás és további helyszínek a tixa.hu/Somogyi András oldalon. És iratkozzatok fel a YouTube csatornámra is. Sziasztok!